Mint már korábbi videóimban említettem, rendszerfejlesztés lesz. Most ez a videó, ez arról fog szólni, hogy bemutatom nektek az MB31-et. Nézzünk egy ellenállásmérést. Andris barátommal találkoztam a munkahelynél, csináltunk egy ellenállásmérést. Hát 4 fok környéke volt akkor, mikor mértük, de szerintem a cellák olyan 1 fok környékiek voltak, mert egész éjszaka a kocsiban pihentek, várva arra, hogy reggel meg tudjuk őket mérni ellenállásban. Akkor ugye ő, hát 5,5 kg van azért súlya, 1 kW, a tárolási kapacitása pontosan 1004,8 wattóra. Ő az EVE MB31-es, őt a Hakadi Battery-től rendeltem, ezt a pakkot, plusz van egy pakk, amit Hakadi Battery ajánlott fel nekem, hogy a 24 voltos rendszeremet meg tudjam csinálni, tudjam bővíteni. Így közel 628 amperóra lesz a szigetüzememnek a kapacitása. Szóval akkor nézzünk egy kis méretet, meg kialakítást. Nekem nagyon tetszenek a cellák, amiket tőlük vásárolok. Megbízható a cég garanciát vállal a celláira, 5 év garanciát biztosít, plusz a BMS-ekre, amiket árulnak, mind már kiderült, egyik ismerősöm garanciáztatott egy JK BMS-t, ami ugye szintén egy viszont eladott termék, nem saját gyártású termék, kicserélte a Hakadi Battery, mert rossz volt. Szóval ők lennének a cellák, nem tudom, hogy mennyire látszik, mutatom nektek, így néznek ki. Ugye teljesen körbe fóliázva, nem minden gyártó fóliázza teljesen körbe, ő az EVE MB31-es. És akkor nézzük meg, ugye, remélem látszik a kamerán, mindjárt ránézek. Igen, így, mint láthatjátok, nem domború, nincs megpuposodva, lehet mondani inkább homorú felülete. Körbemutatom. Látjátok? Akkor nézzünk egy méretet. Itt van, hát 17,2 mm. Innen 7 cm. És a magassága, hát 20,5. Ugye, ide, nem tudom, hogy látszik-e, ide van írva, hogy lítium-ion cella. Lítium-vasfoszfát, rövidítve. Minden ilyen lítium-vasfoszfát alapú cellában ugye van lítium-ion, azért kapja ezt a matricát. Megnézzük akkor az ellenállását. Feszültséget nem tudok mutatni nektek, mert már megmerítettem ezt a 4 cellát. Mondhatni a 24 voltos rendszert lélegeztetőre tettem, és kiszedtem belőle 2 kWh-t, szóval 50%-os töltöttséggel érkeznek a cellák. Most mind a 8 cella le van merítve, úgy fogom őket összerakni, és utána feltölteni. Arról is lesz egy külön videó, hogy összerakom. Még nem tudom, hogy szokásos kinézetbe rakom össze, vagy valami új dobozt csinálok neki. Na de, mielőtt még néznénk egy ellenállást, és addig, ugye a Hakadi Battery-nál lehet kapni MB56 cellákat, elő lehet őket rendelni, azok végül is ilyen méretben találhatóak, ugye 2 MB31-es hosszúsága, egy kicsivel hosszabb, el lehet mondani, a csatlakozási pontok azoknál a celláknál nem a széleken található, mint itt, hanem jóval bentebb, és ugye itt a csatlakozási pont, hát megnézzük, közel hát 3 centi. Ha jól tudom, az MB56-nak hát jó 7 centi a csatlakozási pontja. Ugye itt található a celláknak, ha az egybe van rakva, ennyire bent.
Nem rossz cella, az EVE MB56. Hát lehet mondani, ők 6-8 ezer ciklust tudnak, míg az EVE MB56-os cella, hát 9 és 12 ezer ciklust mond a gyártó rá. Ugye ezeket tesztelik, úgy kapják ezeket a paramétereket. Most jelenleg az EVE MB56 a HKD Battery-nél mondhatni, olcsóbban jön ki, 8 darab cella, mint 16 darab EVE MB31-es. Szóval megéri megvenni az MB56-ot, mert jóval nagyobb a ciklusszám, amit ő kibír, és olcsóbba kerül kilowattóránként maga a pak, hogyha építesz belőle. Hogyha rendelni szeretnél EVE MB56-ot, előtte érdemes a céggel egyeztetni, mert nem mindig van készleten náluk. Van, hogy 2-3 hetet várni kell arra, hogy európai raktárba érkezzen hozzájuk EVE MB56. Na, de akkor, ugye sajnos nekem ilyen cellám nincsen még, remélhetőleg idővel lesz. Eddig a HKD Battery-től ugye érkezett ez az EVE MB31, a Kettle 314-es cellák, és az EVE LF 105-ös cellák. Na most én meg vagyok elégedve a céggel, eddig problémám nem volt, nagyon könnyedén lehet velük egyeztetni, hogyha bármi nemű problémád van. Akkor bevágom ide az ellenállásmérést, amit Andrissal készítettünk, és megnézzük a QR kód olvasóval, hogy milyen típusú cellák. Akkor megmérjük az ellenállást, ugyebár lesz benne rögzítés, Andris elküldi nekem az adatokat, és akkor bevágom ide a videóba. Ez az első cella. Második cella. Harmadik, negyedik. És akkor megyek át a másik oldalra. Andris, nézed, hogy látni a gépet? Tudja meg? Aha, légy. Na, akkor megvegyük az ötödiket. Valami nem jó. Egyszerre kell indítani. Teljesen jó, 0-21. Akkor nézzük a... De várjál, amíg chip van. Igen. Igen. Jó, mehet. 0-25, ez teljesen jó, az egy pici minimális rossz tartás. 0-24, teljesen jó. Na, szóval, mint láthatjátok, ugyebár teljesen jók a cellák, hát azért eléggé hideg van, 4 fok van jelenleg, szóval ilyenkor ezek az értékek szerintem teljesen jók. Itt a QR kód olvasó. Rosszra mentem. Nézzük meg. Így, mint láthatjátok, EVE Power 04Q lítium vasfoszfát, B kategóriás, MB31 314, és itt kiír minden adatot, 2025. 6-10-én volt gyártva ez a cella. Itt, ha látjátok, a B-típusú, itt minden viszont eladott terméket B-típusúba fog jelezni bármilyen QR kód olvasó. Ez így van meghatározva, hogy ezeket a cellákat, amiket vásárolsz viszont eladótól, azok B-típusú besorolásba kerülnek, attól függetlenül A grédes celláknak felelnek meg. Akkor nézzük a többit. Itt is láthatjátok, ő is 6-10-én volt gyártva. Ő 6-9-én.
és ő is 6. hó 9-én lett legyártva. Akkor nézzük meg a többit. Ők még dobozban vannak. Kinyitom a dobozt, és akkor megnézzük. Na hát, mint láthattátok, ugye ez tesztelve volt, jó nehéz volt a dobozból kivenni, így azért 22 kg a 4. A 8 cella az 44 kg. És akkor nézzük. Ő és 25, ő 6. hó 9-ei. Ő is 6. hó 9-ei. Ő is. És akkor nézzük az utolsót. Ezt nagyon gyorsan beolvasta. Ő 6. hó 10. Szóval el lehet mondani, ez a pak... mutatom. Ez a pak érkezett előbb. Hát ő legalább 3 hét vagy 4 héttel előbb, de mégis ugyanazt a gyártás sorozatot kaptam meg. Na, ha beírod a keresőbe a hkdbattery.com-ot, erre az oldalra fog dobni téged. Itt egyből ugye az MB56-ot lehet látni. Most ők akciósak, és nézzünk egy európai raktárt, ami itt van, hogy EU Stack. Itt van Jacobnak az elérhetősége, mint e-mailben, mint WhatsAppon. Eléggé gyorsan szokott válaszolni, hogyha bármi probléma van, lehet kérdezni tőle. És akkor itt vannak a cellák, nézzük meg. Itt van az EVE MB56, ő 2 cellára vonatkozik. Ha megnézitek, igen, 309, végül is én ebből szeretnék egy 24 voltos pakkot csinálni, az 1188. Na most gyorsan nézzünk egy számítást. 188-szor 330, 392 000 forint, 16 kWh. Akkor nézzünk meg, MB31, EVE, itt van 317. Na most, ebből én szeretnék 16-ot, $1242. Itt rajta van, hát legalább $60, ami hát végül is eléggé sok, ha azt nézi az ember, de adjuk hozzá a kosárhoz. Nyomjunk egy checkoutot. Ugye a csatorna miatt van kedvezményünk. Mint láthatjátok, ugye az árból lejön még 42, de plusz, hogyha beírod a Lightman 87 kuponkódot, még ebből is jön le, szóval a végösszeg az $1180, ami nem rossz. 16 darab EVE MB31-es celláért. Megnézzük az MB56-ot, mint mondtam, $1140 kerül. Igazság, egy héten belül Magyarországon vannak a cellák, szóval nagyon gyors a kiszállítás. Itt beírod ugyanúgy a kuponkódot, itt $1129 kerül, hát $11 kevesebb. Itt 59-et ír, de vannak alapkedvezmények is szintén. Szóval, hogyha tetszik a forgalmazó, akkor nyugodtan keresd meg őket, nézd meg a weboldalukat. Nagyon jó termékeket árulnak ki, és tényleg nagyon jó a szervizszolgáltatás is, hogyha bármi nemű problémád van, eléggé gyorsan, általában egy napon belül válaszolnak. Hogyha problémád merül fel szállítással kapcsolatosan, vagy garanciálisan. A képítése még kis időhiány miatt kicsit várat magára, de lassan össze fogom rakni 1-2 héten belül. Ugye úgyse bírnám feltölteni, mert a napos órák száma eléggé kevés, általában eléggé borús az időjárás, így nem kapkodok vele. Köszönöm, hogy megnézed a videókat, lájkolod őket, kommenteled, hagyj pörögjön az algoritmus, sziasztok!